Na, szevasztok! Nemrég volt egy videó arról, hogy hogyan kerülnek a kitüntetések a zubbonyra. Ma ismét egy korábban felmerült kérdésre próbáljuk megkeresni a választ. Mindegye, hogy milyen sorrendben teszem fel a kitüntetéseket az egyenruhára. A válasz röviden nem, de a kérdés apropóján a következő néhány percben áttekintjük azokat a szabályokat, amik meghatározzák, hogy hová kerüljenek azok a medáliák és csillagok. Az elmúlt mintegy 120 évben mindig létezett egy szabályrendszer, valamilyen előre meghatározott kötelező sorrendiség arra, hogy a katona a kiérdemelt kitüntetéseit hogyan viselheti, a monarchia időszakában, a horthy-korban, a szocialista érában és 1990 után is, ezek a szabályok pedig kötelező érvényűek voltak. Vagyis nem volt, és jelenleg sem mindegy az, hogy mit miután és hova helyezünk el az zubbonyon. Mi ebben a videóban a második időszakkal fogunk bővebben foglalkozni, de érintjük az elsőként említettet is, mert a kettő részben átfedésben van egymással. Hol is kezdjük? Kezdjünk a monarchiával. 1918-ig a viselhető kitüntetések az osztrák-magyar rendjelek és kitüntetések voltak, a teljesség igénye nélkül a lipót, a vaskorona, a Ferenc József rend különböző fokozatai, a katonai és polgári érdemrendek, érmek és keresztek, különböző emlékérmek. A hová kérdésre már az 1876-os öltözeti és fölszerelési szabályzat a Magyar Királyi Honvédség részére megnevezésű rendelet is megadta a választ, mégpedig eléggé akkurátusan. A kitüntetések viselésének kérdését igen fontosnak tekinthette a szabályzat, hiszen ezeket a szabályokat az elsők között az általános rendelvények között hívta fel. Ezek szerint a kitüntetéseket a bal oldalon kellett viselni, a legfelső gombbal egy vonalban, mindig a legfelső ruhadarabon, de köpenyen például nem. A kitüntetések eredeti alakjukban voltak viselendők, jelzéssel nem voltak helyettesíthetők, a külföldi adományozású kitüntetések pedig a belföldiek után jöhettek, az adományozó ország rangjának sorrendjében. A belföldi érdemjelek viselési sorrendjét a rendeletben rögzített rangsor határozta meg, ennek az 1917-es változatában már több mint 80 kitüntetés volt felsorolva szigorú egymás utániságban és rend szerint. A külföldi kitüntetések sorrendje szintén szigorú volt, a szabályozó nem hagyott eltérést ettől a rendtől. A csillagok és díszjelvények helye és egymáshoz való helyzete is pontosan meg volt szabva, csak úgy, mint a magasabb érdemjelek szalagjaié. Alapvetően el lehet mondani, hogy ez volt a kiinduló pont. Az első világháború után a monarchia felbomlásával kicsiny országunk az államformáját megtartotta, de mégiscsak külön állam lett, rövid idő után gyarapodni kezdő saját kitüntetési rendszerrel. Ez a részbeni kontinuitás, részbeni egyediség pedig azt eredményezte, hogy a régi korszak elismerési rendje és az új kitüntetési rendszer egybemosódott, összeolvadt, együtt élt tovább. Ennek ellenére hosszú időn keresztül nem volt összefoglaló rendelkezés arról, hogyan kezeljék a katonák a két időszak kitüntetéseit egymáshoz képest. Nincs pontos tudomásom olyan szabályozásról vagy egyéb rendelkezésről, ami részletszabályokat meghatározott volna, bár az 1922-es keletkezésű Magyar Vöröskereszt díszjelvénye különböző fokozatai, az 1924-ben megjelent Magyar Érdemkereszt és Érdemérem család, az 1929-es háborús emlékérem, vagy az 1936-os Toldy Miklós érdemérem darabjai olyan nagyon nem kavartak bele a meglévő sorrendbe, különösen, hogy utóbbi kettőnél az alapító rendelet is meghatározta a helyüket. Azt feltételezem, hogy egy kialakult rend volt már a kitüntetések helyét illetően, így a monarchia korabeli szokásoknak megfelelően a kifejezetten magasabb rendfokozatban odaítélhető kitüntetés megelőzte az alacsonyabb rendfokozatúak által is elnyerhetőt, a csatában elnyert kardos, a harc nélkül megszerezhető kardok nélkülit, a hadiszalagos a civil kitüntetést, a magasabb fokozatú az alacsonyabbat, az érdem után járók a szolgálati érmeket, utóbbiak pedig az emlékérmeket. 1937-ben végre rendeletileg is össze lett fésülve a két rendszer, a korábbi és a fennálló korszak kitüntetései között egyértelművé vált a viszony. A sorrend, a viselési sorrend itt már 111 magyar vagy osztrák-magyar alapítású rendjelet és kitüntetést tartalmazott,
A külföldiek között pedig a pápai kitüntetések után a nagyhatalmak francia nevének ABC rendjét tette a sorban elfoglalt hely megállapítása alapjává. ...1939-ben a lista 117 hazai kitüntetést tartalmazott, továbbá elrendeltetett, hogy a hadiszalagon vagy hadidíszítménnyel adományozott kitüntetések az azonos békekitüntetést, a kardokkal adományozott hadikitüntetések pedig a kard nélküli hadiszalagon vagy hadidíszítménnyel adományozott kitüntetést közvetlenül megelőzik. 1943-ra még tovább bővült a lista, már 134 magyar vagy osztrák-magyar kitüntetés nevét tartalmazta. Bár a viselési sorrend mindenki számára hozzáférhető volt, némi könnyebbséget jelenthetett, hogy számos horthy-korszakbeli kitüntetés alapító rendelete megadta azt is, hogy melyik kitüntetés után vagy előtt kell elhelyezni az újonnan kapottat. Ha visszagondolunk a bevonulási emlékérmekre vagy a tűzkeresztre, azoknak az alapító rendeleteiben is megvoltak ezek a rendelkezések. E sorrendek alapján nem lehetett kétséges, hogy a katona új kitüntetése a többihez képest hová sorol, mármint a szalagosak, vagy az összes olyan alkalmakkor, amikor a csillagok, egyéb rendjelek a szalagos kitüntetés szalagján kisebbített alakban, vagy pedig szalagsávként szerepeltek a kitüntetési sorban. Ezzel összefüggésben egyébként visszautalnék a Hogyan kerül a kitüntetés a zubbonyra című videóra, ott egy-két dolog azért már megemlítésre került. De mi van akkor, ha jelvényt, szalag nélküli keresztet vagy csillagot kell viselni? A tárgyalt időszakban is előfordult már hasonló eset, akár több ilyen felfüggeszteni valóval, így már az 1876-os szabályok is tartalmazták ennek a rendjét, ami alapvetően nem is változott a horthy-korszak végéig, az is ehhez nyúlt vissza. A mellen viselendő jelvények és csillagok számtól függően meghatározott elrendezésben fix helyen voltak hordhatók, tehát nem feltétlenül úgy, mint Észak-Koreában vagy a munkásőrségnél. A bal merre kellett tűzni, ott kellett hordani a magyar és a monarchiás rendjelek tisztikeresztjeit, a nagy keresztek csillagját, a magyar vöröskereszt érdemkeresztjét, a vitézi jelvényt, a német vaskereszt első osztályát, illetve számos más azonos fokozatú kitüntetést, míg a jobb zsebben volt a helye a középkeresztek csillagjainak, a csapattiszti, a sportügyességi, sport- és olimpiai bajnoki jelvénynek, illetve az ejtőernyős ügyességi jelvénynek is. Biztos vannak még mások is, nekem hirtelen ezek jutottak eszembe. Egy későbbi videóban a terveim szerint még fogok szólni a rangsorolás gyűjtemények kitüntetésekkel összefüggő használatáról és hasznáról is, de ebbe a videóba ennyi fért bele. Ha érdekesnek találtad a videót, jelezz vissza számomra egy lájkkal, ha kérdésed merül fel, kommentben írd le, én pedig igyekszem majd válaszolni rá, ha pedig a további feltöltésekről is szeretnél értesülni, akkor iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el bekattintani a kis harangot is, úgy semmiről nem maradsz majd le. Mostanra köszönöm a figyelmeteket, reményeim szerint hamarosan újra jelentkezem. Sziasztok!